Ha van kedvetek sétálni, akkor gyertek, közben fotózunk is egy kicsit. Nemrég megkeresett a TT Artisan, hogy lenne kedvem kipróbálni az egyik lencséjüket. Az 56 mm-s 1.8-as APS COB került hozzám, ami full frame-en 85 mm-nek felel meg. Bár ez a gyújtótáv nem feltétlenül a kedvencem, mert inkább portréra való, de így legalább volt egy pici kihívás is a megszokott fotósétámon. Kifejezetten tetszik, hogy a burkolat alumíniumból van, a léptetőmotoros autofókusz gyors és csendes. Az olcsóbb objektívek jellemzője, hogy nyitott rekesznél nagyon lágy a kép, és igen jelentős a kromatikus aberráció is. Viszont az a lencse, őszintén mondom, hogy nagyon meglepett. Még 1.8-as blendével is nagyon éles. Lerekeszelve meg végképp és színhibákkal sem találkoztam, ami az alacsony diszperziójú lencsetagnak köszönhető. Sajnos a minimális fókusztávolság 50 cm, ami nem túl közeli, szóval ha virágokat vagy bogarakat szeretnél közelről fotózni, akkor ez nem a te objektíved. Végeredményben elégedett vagyok a lencse teljesítményével és a képekkel, árérték arányban pedig frenetikus. Írjátok meg kommentben, hogy mi a kedvenc fotótémátok. Addig is,